Ha tériszonyos vagy, most ne nézz ide. Te átmernél sétálni egy 32 méter magasan fekvő adrenalin hálón? Egy csodahely, amit meg kell mutatni a gyerekeknek, második rész. Egy fantasztikus gyerekparadicsomban jártunk, ami a határtól csupán 2 órára fekszik, és természetközeli kalandok várnak kicsiket és nagyokat. Ez a Bachletka, melynek legnagyobb látványossága a lombkorona sétány. A tetején fekvő panoráma kilátójához egy 1234 méter hosszú, teljes mértékben babakocsibarát ösvényen juthatsz el. A bátrak kisétálhatnak a torony tetején lévő adrenalinhálóra, aztán lecsúszhatnak a csúszdán. A hegyre egy akadálymentesített 10 személyes kabinos felvonó visz fel, ahol nem szabad kihagyni a panoráma éttermet autentikus helyi ételekkel és egy szuper gyereksarokkal. Itt van még Szlovákia egyik legnagyobb kalandjátszótere, hegyi kocsik, Gorál Népi Múzeum, Kőgaléria, és szívből ajánlom a Bachletka gyerekbarát apartmanokat is. Ha a nyáron autós utat terveztek, akkor ne hagyjátok ki a Bachletkát.